오늘도 Jó reggelt kívánok! 오늘 사무엘상 25장을 Ma együtt szeretnénk megkeresni a Sámuel első könyvét, 사무엘상 25장 25. fejezete. Sámuel első könyve, 25. fejezet, 2절부터 második versétől 42절까지. 42. versig felolvasom. És volt egy ember Máonban, akinek jószága Kármelben vala, és ez igen tehetős ember volt, 3000 juha és 1000 kecskéje volt néki. És Kármelben éppen juhait nyírta, azt az ember pedig Nábálnak és feleségét Abigailnak hívták, aki igen eszes és szép termetű asszony volt. A férfi azonban durva és rossz erkölcsű vala, a Káled nemzetségéből való volt. És meghallotta Dávid a pusztában, hogy Nábál a juhait nyírja, elküldte azért Dávid 10 ifjút, és mondta Dávid az ifjaknak: menjetek fel Kármelbe, és mikor Nábálhoz érkeztek, köszöntsétek őt nevemben békességesen. És így szóljatok, légy békességben az életben, legyen békességben a te házad népe, és legyen békességben mindened, amit van. Most hallottam, hogy juhaidat nyiratod, a te pásztoraid pedig velünk valának, nem bántottuk őket, és semmiük sem hibázott az alatt, az egész idő alatt, mi Kármelben valának. Kérdezd meg szolgáidat, ők meg fogják mondani néked, legyenek azért ez ifjak kedvesek előtted, mert alkalmas időben jöttünk, adj kérlek abból, ami kezed közt van, szolgáidnak és a te fiadnak, Dávidnak. Elmenének azért a Dávid szolgái, és szólálnak Nábálnak minden beszédek szerint a Dávid nevében, és várakozának. Nábál pedig felel a Dávid szolgáinak, és mondta: kicsoda Dávid, és kicsoda Isainak fia, mai napság sok olyan szolga van, akik elszöknek uraittól. Vegyem azért kenyeremet és vizemet, és az én levágott marhámat, amelyet nyíróimnak levágattam, hogy olyan embereknek adjam, akikről azt sem tudom, hova valók. Akkor megfordulának a Dávid szolgái az útjukról, és visszatérének, és mikor megérkezének, értesítették őt minden beszédek felől. És mondta Dávid az ő embereinek: kösse fel mindenki kardját, és felkötté mindenki a kardját, Dávid is felkötte az ő kardját, és felment Dávid után, mintegy 400 ember, 200 pedig ott maradt a podgyásznál. Abigail pedig a Nábál feleségét értesíti a szolgák közül egy ifjú, mondván: ímé Dávid követeket küldött a pusztából, hogy köszöntsék a mi urunkat, de ő előzi őket. Azok az emberek pedig igen jók voltak mi hozzánk, és nem volt bántódásunk, és semmink nem hibázott az alatt, az egész idő alatt, míg velük jártunk, mikor a mezőn voltunk. Olyanok voltak reánk nézve, mint a kőfal, mint éjjel, mint nappal az alatt, az egész idő alatt, míg velük valánk, mikor a juhokat őriztük. Most azért értsd meg és lássad, hogy mit kelljen cselekedned, mert jelen van a veszedelem, ami urunk és az ő egész háza ellen, ő pedig oly kegyetlen ember, hogy senki sem szólhat néki. Akkor Abigail sietve vön 200 kenyeret, 2 tömlő bort, 5 juhot, elkészítve 5 mérték pergelt, búzát, 100 kötés aszúszőlőt, és 200 kötés száraz fügét, és a szamarakra rakta. És mondta az ő szolgáinak: menjetek el előttem, ímé én utánatok, megyek, de férjének, Nábálnak nem mondd el meg. És történt, hogy amint a szamáron megy vala, és leereszkedik a hegynek egyik mellékösvényén, ímé Dávid és az ő emberei lejövének elejébe, és az ő összetalálkozik velük. Dávid pedig azt mondotta volt: bizony hiába őriztem ennek mindenét, amilyen van a pusztában, hogy semmi híja nem lett mindannak, ami az övé, mert ő a jó helyet rosszal fizet nékem. Úgy cselekedjék az Isten Dávid ellenségeivel, most és ezután is, hogy reggelig meg nem hagyok mindabból, ami az övé, még egy ebet sem. Mikor pedig meglátta Abigail Dávidot, sietve leszállott a szamáról, és arca leborul a Dávid előtt, és meghajtá magát a földig. És az ő lábaihoz borula, és mondta: Uram, én magam vagyok, a bűnös mindazáltal, hadd beszéljen a te szolgáló leányod te előtted, és hallgass meg szolgáló leányodnak szavait. Kérlek, ne törődjék az én uram Nábállal, ezzel a kegyetlen emberrel, mert amilyen a neve, olyan ő maga is bolond az ő neve, és bolondság van benne. Én azonban a te szolgáló leányod nem láttam az én uramnak szolgáit, akiket elküldöttél volt.
Most pedig, ó Uram, él az Úr, és él a te lelked, hogy az Úr akadályozott meg téged, hogy gyilkosságba ne essél, és ne saját kezeddel szerez magadnak elégtételt. Most azért olyanok legyenek ellenségeid, mint Nábál, és valakik az én uramnak megrontására törekeznek. És most ezt az ajándékot, amelyet a te szolgáló leányod hozott az én uramnak, adják a vitézeknek, akik az én uram körül forgolódnak. Bocsáss meg azért a te szolgáló leánynak vétkét, mert az én uramnak bizonyára maradandó házat épít az Úr, mert az Úrnak harcait harcolja az én uram, és gonoszság nem találtatik te benned a te életedben. És ha valaki feltámadna ellened, hogy téged üldözzön és életed ellen törjön, az én uramnak lelke az élőknek csomójába lent bekötve, az Úrnál a te Istenednél ellenségeidnek lelkét pedig a paritjának öbléből fogja elhajítani. És mikor az Úr megadja a jót az én uramnak mindaszerint, mint megmondotta felőled, és téged fejedelmű rendel Izrael fölé, akkor ó Uram, nem len ez néked bántásodra, és szívednek fájdalmára, hogy ok nélkül vért ontottál, és hogy az én uram saját maga szerzett magának elégtétel. Mikor azért jót tesz az Úr az én urammal, emlékezzél meg szolgáló leányodról, és mondta Dávid Abigailnak, áldott legyen az Úr Izraelnek Istene, aki téged ma előmbe küldött. És áldott legyen a te tanácsod, és áldott légy te magad is, hogy a mai napon megakadályoztál engem, hogy gyilkosságban ne essem, és ne saját kezemmel szerezzek magamnak elégtételt. Bizonyára él az Úr, az Izraelnek Istene, aki megakadályozott engem, hogy veled gonoszul ne cselekedjem, mert ha te nem siettél és nem jöttél volna előmbe, úgy Nábálnak nem maradt volna meg reggelre csak egyetlen eve sem. És átvevé Dávid az ő kezéből, amit hozott néki, és mondanéki, eredj el békességben a te házadhoz, láss, hallgattam szavadra, és megbecsültem személyedet. Mikor pedig Abigail Nábálhoz visszaérkezik, íme olyan lakoma volt az ő házában, mint a király lakomája, és Nábál szíve vigadozék, azon, mert igen megrésegedett, azért ő semmit sem mondott meg néki, sem kicsin, sem nagyot egészen reggelig. Reggel pedig, mikor Nábál kijózanodék, megmondá néki felesége ezeket a dolgokat, és elhal az ő szíve, ő benne, és olyanná lő, mint a kő. És mintegy 10 nap múlva megveri az Úr Nábált, és meghala. És mikor Dávid meghallotta, hogy Nábál meghalt, mondta, áldott legyen az Úr, ki bosszút állott Nábálon az én gyaláztatásomért, és szolgáját visszatartotta a gonosztól a Nábál. Gonoszságát pedig visszafordította az Úr az ő fejére. És elküldte Dávid és izent Abigailnak, hogy elvenné őt feleségül. Elmennének azért Dávid szolgái Abigailhoz Kármelbe, és beszélének vele, mondván, Dávid küldött minket hozzád, hogy téged elvegyen feleségül. Ő pedig felállta és meghajtotta magát arccal a földre, és mondta, íme a te szolgáló leánya szolgáló lesz, hogy mossa az én uram szolgáinak lábai. És Abigail sietve felkel és felült a szamára, és az ő 5 szolgáló leánya, akik körülötte valának, és elment Dávid követei után, és az ő felesége lőn. Igen, hosszasan olvastam fel. Azért, mert én szerintem még ez ismeretlen ez a történet sokaknak. És azért, hogy egy kicsit érthetőbb legyen a történet, felolvastam ezt a részt. Mivel nem egyedül élünk, találkozunk emberekkel. Beszélgetünk. És van, amikor azoknak meg kell mutatni én magamat. 그러면 보통 우리는 다른 사람들 만나서 우리를 소개하고 보여줄 때 어떻게 보여주고 싶습니까? általában, amikor így bemutatjuk magunkat, hogyan szeretnénk megmutatni magunkat mások előtt? 여러분들, 다른 사람 여러분들 어떻게 보기를 원하시나요? Hogy szeretnének, hogy hogyan tekintsenek mások önökről? 될 수 있으면 여러분들이 여러분 좋은 모습을 보여주고 싶잖아요. Lehetőleg a jó képünket szeretnénk megmutatni, ugye? 그리고 될 수 있으면 이제 내가 안 좋은 거는 좀 이렇게 감추고 싶죠. És ugye a lehetséges, akkor ugye az én hátrányosságomat el szeretném rejteni. 우리 뭐 이제 가족끼리는 뭐 그게 좀 힘들어요. A családon belül ez nehezebb. 근데 요즘 가족들도 이제 같이 안 살고 떨어져 사는 경우도 많기 때문에
뭐 그렇게 할 수도 있지만 Persze vannak már olyan családok, akik nem együtt élnek, hanem most már ugye kiköltöztek, és akkor ez ugye nehezebb. 근데 그러면 이제 가끔 만나는 가족들한테는 가급적이면 자기 좋은 모습을 보여. És ezért, mivel ritkán találkozik a családtakkal, ezért ő a legjobb képét szeretné megmutatni még a családtagjainak is. 그리고 뭐 어렵고 힘든 거 안 보여주고 싶잖아요. És ami az ő nehézségeit, az ő problémáit nem szeretné így megmutatni. 또 말하기도 싫지. 그런 걸 또 말하기도 별로 안 좋아하죠. Meg aztán nem szeretik ugye ezt megemlíteni, az ilyen oldalukat. 근데 이제 같이 사는 가족들끼리는 이제 그게 어렵잖아요. De aki egy olyan családban, ahol ugye minden nap együtt él, azzal ugye nehezebb. 뭐 말 안 해도 다 아니까. Mert ugye nem is kell mondani, lehet látni. 근데 이제 우리가 나이가 다른 사람들 만났을 때 어떻게 하든지 나는 이제 내 좋은 모습을 보여주고 싶어. Általában az ember, amikor ugye egy emberrel, amikor találkozik, valahogyan ugye meg szeretné mutatni az ő jó oldalát. 그럼 여러분은 이제 하나님을 만나야 될 때가 이제 있는데. Vannak ugye, de testvéreknek ugye van, amikor kell találkozni Istennel. 하나님 앞에 가서 기도를 한다면. Isten elé kell menni például imádkozni. 뭐 이제 하나님 앞에 뭐 구해야 될 때가 Valamit 있잖아요. kell kérni Isten előtt. 자, 그러면 우리가 이제 하나님 앞에 가서 하나님을 만나야 될 때가 있는데. És ugye van, amikor ki kell lépni Isten elé, és ugye találkozni kell vele. 그럼 여러분들은 하나님 앞에서 여러분들은 어떤 모습을 하나님께 보여드리고 싶어요? Akkor önök Isten előtt milyen képben szeretnének megmutatkozni? 하나님 앞에 여러분 어떤 모습을 보여주고 싶어요? Isten előtt milyen képüket szeretné megmutatni? 여러분들이 막 진짜 하나님을 잘 섬기고 Hogy Isten nagyon jól szolgálják, 또 기도하고 기도하고 또 성경 읽고 이런 모습을 meg 보여주고 ugye nagyon sok ugye Bibliát olvasunk, meg ugye mindig ugye imádkozunk, ugye ezeket szeretnénk megmutatni. 그런 모습을 보여드리고 싶죠. Ezt szeretnénk megmutatni, ugye Istennek. 그럼 하나님이 아이고 우리 록사나가 참 저렇게 나를 사랑하고 나를 저렇게 늘 기도하고 성경 읽고 저래 참 나를 잘 섬기는구나 하나님 그렇게 흐뭇하게 하실 것 같습니다. Akkor ugye Isten nagyon így elmosolyogna, jaj, ez a Roxy testvér minden nap így kijön elém, és mindig így szolgál nekem. 하나님이 그렇게 하실 것 같아요. Vajon Isten így ezt tenni? 그래서 내가 그런 모습을 보여드리고 싶은 거 아닙니까? És hát ugye, mivel így gondoljuk, és ezért szeretnék ezt így megmutatni. 왜? 내가 그렇게 하면 하나님이 그런 나의 모습을 볼 때 하나님 기뻐하실 것 같아요. Mert én azt gondolom, hogy ha én ilyen oldalamat, ilyen képemet megmutatom, így Isten ezért örülni fog. 그래서 내가 가급적 그런 모습을 보여드리고 싶어 하지 않습니까? És ezért ugye szeretnénk ugye ezt megmutatni. 근데 진짜 하나님은 우리한테서 어떤 모습을 보고 싶어 하실 것 De 같아요? vajon Isten igazán milyen képünket szeretné látni? 내가 하나님 앞에 보여드리고 싶은 모습 말고 Nem azt, amit én szeretnék megmutatni Istennek, 하나님이 나에게서 뭘 보고 싶어 하냐고요. hanem Isten vajon mit szeretne látni? 그럼 그런 거 한번 생각해 봤습니다. Erről esetleg gondolkodtak? 과연 하나님이 나에게서 어떤 모습을 보고 싶어 Hogy 하냐고요. vajon Isten milyen képet szeretne tőlem látni? 우리는 그냥 내가 하나님 앞에 보여드리고 싶어 하는 모습만 생각할 때가 많아요. Mert ugye többször van, amikor csak azon gondolkodunk, hogy én milyen képet szeretnék megmutatni Istennek. 그래서 이제 그런 부분에 우리가 막 이제 노력한단 És 말이에요. akkor az ügyben igyekszünk. 마치 내가 다른 사람을 만났을 때 다른 사람들한테 내 좋은 모습을 보여주고 싶은 것처럼. Ez ugyanolyan, mint amikor én másokkal találkozok, és akkor azoknak az embereknek az én jó oldalamat szeretném megmutatni. 여러분 집에 그냥 있을 때는 여러분 그냥 편안한 옷 입고 있고 그냥 뭐 머리 잘 안 감고 머리 안 빗고 그냥 있잖아요 편안하게. De amikor ugye otthon vagyunk, akkor nagyon kényelmes ruhában, nem fésült ugye hajjal, csak úgy vagyunk otthon. 안 그렇습니까? Nem, így van, így kényelmesen. 근데 그대로 여러분 밖에 나올 수 있습니까? De olyan képben úgy ki tud lépni az utcára? 못하죠. Nem annyira. 여러분 밖에 나가 사람을 만나야 될 경우. Mert amikor kell találkozni emberekkel. 자 여러분들 막 그냥 씻고 샤워하고 머리 빗고 화장하고 옷도 깔끔하게 입고 그래 하잖아요. Akkor nem pizsamába megy ki, hanem azért felveszi ugye a rendes ugye ruháját, azért ugye megmosakszik, ugye kifésülködik, és úgy megy ki. 왜? 그냥 집에서 있던 그대로 보여줄 수는 없다는 거죠. Nem tudja azt úgy megmutatni, ami csak úgy ahogyan az otthoni létben volt. 그거는 이제 만나는 사람에 대한 내가 이제 좀 신뢰가 되잖아요. mert 무시하는 게 되잖아요. mert azért nem illendőség azzal a más sokkal szemben. 자, 그때 우리가 이제 최대한 예의를 갖추기 위해서 최대한 꾸민단 말입니다. És ezért ugye azért a illendőségből is azért megpróbálom magamat rendezni, és akkor úgy megyek ki. 또 더 나아가서는 내가 최대한 이제 잘 보이고 싶은 거죠. Meg aztán szeretném ugye azon felett is azért jól megmutatni magamat.
자, 그러면 이제 우리가 다른 사람을 대하듯이 만나듯이 하나님을 그렇게 만나면 되냐는 거예요. De akkor úgy kell Istennel bánni, ahogyan az emberekkel is ugye bánok, meg ugye megmutatom magam? 만약에 하나님의 생각하고 인간의 생각이 똑같으면 그렇게 하면 돼요. Mert hogyha Isten gondolata és az ember gondolata ugyanaz, akkor lehetne ugyanúgy. 제가 여러 번 De 말씀드렸잖아요. ahogyan többször is ugye elmondtam, 하나님의 생각과 인간의 생각 완전히 다르다고. hogy az Isten gondolata és az ember gondolata teljesen más. 그 사람은 이거를 망각을 해요. De az emberek ugye nagyon sokszor ezt elfelejtik. 근데 하나님 생각하고 인간 생각 같다고 비슷하고 있을 때가 많아요. Többször abban a tévedésben vannak, hogy Isten gondolat és az ember gondolata hasonló. 그러니까 그냥 다른 사람을 만나듯이 하나님도 만나려고 한다는 겁니다. Ezért úgy akar találkozni Istennel, és úgy akar Isten elé kiállni, ahogyan az emberekkel találkozik, és ahogyan ember előtt áll. 내가 최대한 나를 잘 가꾸고 꾸며서 사람들 만나는 게 그 사람을 대한 내가 예의고 이제 존경이라고 생각하기 때문에. Mert ugye azt gondolja, hogy azzal tisztelem meg a másikat, hogy azért rendezve tartom magam, és úgy megyek ki. 하나님을 그렇게 만나는 게 하나님을 존중하는 걸 생각할 때가 많다는 És 거죠. akkor ugyanazt gondolja, hogy Istennel is ugye azzal tisztelő, hogyha ő saját magát jól rendbe teszi, rendezés úgy megy ki elé. 그 하나님도 정말 그거 원하시다는 De 겁니다. vajon Isten is ezt akarja-e? 그러니까 사람들이 야 내가 지금 뭐 이렇게 내 삶이 엉망인데 뭐 예를 들면 내가 막 술도 하고 담배도 피고 막 그러는데 내가 이렇게 해가지고 어떻게 하나님 예배를 드리러 가냐. És igen, ugye vannak ugye olyan emberek, hogy ja, én most ugye dohányzom, meg ugye ittam, én hogyan tudnék ugye kimenni Isten elé, Isten tiszteletére? 또 내가 지금 막 삶이 엉망진창인데 Mert most az életem teljesen katasztrofális most. 어떻게 이런데 내가 하나님을 믿는다고 말을 할 수 있냐. Rendezetlen. Hogyan tudnám azt mondani, hogy én ugye hívő vagyok? 그러니까 내가 이제 술 끊고 담배 끊고 Ezért most ugye befejezem a dohányt, meg ugye az alkoholt, 그리고 내가 좀 삶이 조금 이제 좀 나아지면 és egy kicsit, amikor már javul az életem, 그러면 이제 내가 그때부터 교회 다니기 시작이야. akkor majd fogok járni akkor gyülekezetbe. 그리고 그때부터 내가 이제 하나님을 믿는 사람이다라고 이야기해야 És 돼. akkor már mondani fogom az embereknek, hogy én hívő vagyok. 만약에 지금 내가 이래가지고 하나님 뭐 믿는다 교회 가면 Mert hogyha most ilyen állapotban azt mondom, hogy én hívő vagyok és járok gyülekezetbe, 사람들이 다 나를 뭐라 하겠어. akkor mit fognak gondolni rólam az emberek? 야 저런 인간이 교회를 가네? Hogy még ilyen ember is jár gyülibe? 야 너도 하나님 믿어? Te is hiszel Istenben? 야 그냥 막 그 하나님 믿는다 말을 하지 마. Ne is mondd azt! 착하다. Ne is mondd, ez már szégyen. 야 좀 너 삶이나 좀 바꾸고 좀 가. Változtasd meg először az életedet, és csak azok után. 이제 그런 식으로 살면서 하나님 믿는다고 말하면 있잖아. Meg ugye ilyen életet élsz, és ugye erre rá azt mondod, hogy hiszel Istenben, 사람들이 다 비웃어. mindenki ki fog nevetni. 네 보고는 딱 교회 안 가려고 할 거야. Mert ugye, ha rád néznek, nem is akarnak menni gyülekezetbe. 자 그래서 이제 많은 사람 이렇게 생각하는 경우가 많다는 거예요. Sokszor van, ahogyan így gondolják. 그래서 아 지금은 교회 못 갑니다. Ezért azt mondja, most nem tudok menni a gyülekezetbe. 아 저는 지금 이제 하나님 못 믿습니다. 아직 못 Ja, 믿습니다. én még nem tudok hinni Istenben. 나중에 Majd 알겠습니다. később. 왜요? Mert? 아 왜냐면 지금 제가 좀 엉망진창이에요. Jaj, teljesen rendezetlen az életem. 지금은 제가 교회 가면 사람들이 다 웃을 겁니다. Ha most megyek ilyen állapotban, mindenki ki fog nevetni. 제가 이제 지금 너무 또 바쁘고 이래가지고 지금 제가 시간도 없습니다. Meg aztán nagyon elfoglalt vagyok, nincsen időm sem. 그리고 지금 제가 일 때문에 술을 안 마실 수가 없어요. Meg most ugye a munka miatt nem tudok nem inni. 그리고 막 제가 너무 이제 막 스트레스를 많이 받기 때문에 담배 안 피죠. Meg aztán olyan sok stressz kapok, hogy nem is tudok nem dohányozni. 또뭐 집에서 제가 당장 어떻게 제가 삶을 바꿀 수가 없어요. Ezért most rögtönjében nem tudom megváltoztatni az 제가 életem. 좀 상황이 좀 Ha 좋아지면 majd javul az életem, 그러면 이제 술도 끊고 담배도 akkor 끊고 majd abba hagyom az alkoholt, meg az ivást, meg ugye a dohányt. 그래서 좀 생활이 좀 조금 좋아지면 És amikor egy kicsit rendeződik az életem, 그때 이제 교회를 가도록 하겠습니다. akkor járok majd a 그러면 gyülekezetbe. 그때부터 내가 하나님을 믿어보도록 És 하겠습니다. akkor megpróbálok hinni Istenben. 자, 이렇게 생각한 사람들이 Gondolják 해요. többen. Így. 그럼 과연 하나님도 그렇게 생각하시냐고요? Akkor vajon Isten is így gondolja? 하나님도 야, 너 지금 술 담배 하네? Ja, Isten is, ja, te most látod, dohányzol, iszol. 너 완전 삶이 개판이네. Meg te teljesen ugye a trehány az életed. 그런데 지금 네가 뭐 나를 믿고 싶다고 교회 오겠다고? És akkor most te ilyen ember azt akarod mondani, hogy hiszel Istenben, meg hogy akarsz jönni gyülekezetbe? 야 지금 오지마 너 오지마. Te ne is gyere. 야 다른 사람들이 너 보면 뭐라 하겠어? Mit mondanak majd mások? 야 저런 인간이 교회를 Hogy 가네? ilyen ember jár gyülekezetbe? 저런 인간 하나님 믿으려고 하네? Ilyen ember akar hinni Istenben? 나는 안 믿겠다. Hát akkor én nem fogok hinni. 그럴 거 아니야 이놈아. Nem ezt fogják mondani más testvérek? 그러니까 너 좀 삶을 좀
바꿔서. Majd kicsit változtass az életeden, 그래서 좀 나아지면 와. és amikor kicsit javul, majd akkor gyere. 하나님도 그렇게 생각하시냐고. Vajon Isten is így gondolja? 여러분 어떻게 생각하세요? Hogyan gondolják önök? 예? 하나님 그렇게 이야기하실 것 Vajon 같습니까? Isten is így mondja? 네 같은 인간 아직 오면 안 돼. De ilyen ember, mint még te, nem szabad, hogy jöjjön. 좀 바꿔. Kicsit változtass. 너 삶을 좀 바꾸고 네 생활을 바꿔. Az életformádon változtass, és csak azok után. 그리고 와. 하나님 그렇게 말씀하실 것 Isten 같아요. is így mondaná? 근데 우리는 그런 생각을 가지고 살아요. De mi ugye ezzel a gondolattal gondolva élünk. 여러분 우리가 잘 아는 그 누가복음 15장의 탕자 이야기가 있는데 Nagyon jól ismerjük, ugye Lukács evangélium 15. fejezet a tékozló fiú történetét. 거기 보면 하나님 마음을 잘 나타냈어요. És ott Isten szívét nagyon jól megmutatta. 탕자가 왜 아버지한테 바로 못 갔는지. Hogy a tékozló fiú miért nem tudott rögtön apjához fordulni. 탕자가 처음에는 아버지한테 가기 싫어서 안 갔어요. Az elején nem akart menni, és azért nem ment az apjához vissza. 왜? 지금 자기가 지금 아버지한테 받은 돈 가지고 막 잘 먹고 잘 놀고 있기 Miért? 때문에. Mert nagyon jól el van azzal a vagyonnal. 그러니까 처음에는 쥐가 가고 싶은 마음이 전혀 없었기 때문에 안 갔어요. Ez egyáltalán nem volt olyan szíve, hogy visszamenjen, és ezért nem ment vissza. 근데 이제 나중에 시간이 지나면서 자기가 아버지한테 받은 돈 다 날리고 De idők múltával, amikor mind eltékozolta azt a pénzt, 이제 배가 고프기 시작했어요. elkezdett éhezni. 더군다나 거기에 막 흉년이 들어가지고 더 배가 Meg 고파요. aztán még ráadásul éhínség is támadott még jobban. 그러니까 이제 취직하기도 힘들어요. Ezért már nehéz volt ugye munkát találni is. 여러분 뭐 요즘을 생각하면 되죠. 요즘 Szóval ez 생각. a mostani időszak. 막 경기가 좋고 뭐든지 하는 장사가 잘 되고 그러면은 또 막 공장들이 막 쓰고 이러면 취직하기가 쉽지만 Könnyű ugye munkahelyet találni, hogyha jó a gazdaság, és aztán ugye egyre több cégek alapulnak, és akkor több helyre lehet elmenni. 근데 요즘 막 회사들이 망하고 문을 닫고 뭐 이러면은 그 경기가 안 좋으면은 직장 찾기가 힘들 거 De 아닙니까? amikor rossz a gazdaság, és aztán zárnak be a cégek meg a gyárak, akkor nehéz munkahelyet találni. 자, 그 누가복음 15장의 탕자가 그 탕자 이야기하면 지금 그런 상황이었단 말이에요. Lukás 15. fejezet tékozló fiú története, és pont ilyen időben volt. 그러니까 직장을 찾기가 정말 어려웠단 말이에요. Nehéz volt igazán munkahelyet találnia. 자, 그러니까 엄청 고생을 하기 시작했어요. És ezért olyan sok kezdett szenvedni. 나중에는 어떤 일까지 하게 És 됐냐면 ugye mire jutott? 돼지 치는 일을 했단 말이에요. Ugye egy disznóolban a disznókra vigyázott. 그래서 사람들 뭐 돼지 치는 일을 했구나 그렇게 생각할 때가 És 많아요. nagyon könnyen gondolják, hogy jaj, disznókra vigyázott. 여러분 지금 그 예수님이 비유를 들었던 거기는 지금 이스라엘입니다. Abban a Jézus példázatában az a hely, ugye Izrael volt. 여러분 이 헝가리에서 가장 안 좋은 직장, 안 좋은 일, 사람들이 가장 싫어하는 일이 뭡니까? Most Magyarországon mi a nem kedveltebb ugye munka? 어떤 걸 가장 싫어하죠? Mit nem szeretnek igazán csinálni, tenni? 예를 들어서요. Ez csak például, kérdezem. 뭐 없습니까? Nincsen ilyen munka? 물론 이제 뭐 어려우면 뭐라도 하겠지만 그러니까 진짜 이거는 뭐 나는 어쩔 수 없으면 해야 되지만 이거는 하고 싶지 않다 이런 일 없어요? Úgy értem, hogy olyan, hogy ha kell, meg muszáj, akkor kell csinálni, csak ugye igazán amit szeretnének kerülni, mert olyan nagy teher és nehéz. 뭐 없어요 그런 거? Nincs ilyen munka? 자, 뭐 그죠? 이제 하나 예를 들면 그렇잖아요. Például ugye lehet ezt venni. 자, 지금 그냥 그 이제 야리 피지컬 문과 이거 진짜 사람들이 어지간하면 안 하고 싶잖아요. Igen, a gyári fizikai munka ugye elég nehéz, megterhelhető, és ezt ugye próbálják kerülni az emberek. 한국에는 사람들이 가장 싫어하는 3D가 있습니다. 3D. Ugye van Koreában ugye 3D nevezetű, amit igazán nem szeretnek az emberek. 그러면 이제 첫 번째가 그 dangerous. Ugye ami dangerous, ugye ami veszélyes. 위험 안 하고 싶은 거예요. Ami veszélyes munkát nem akarnak vállalni. 다 그럼 그렇지 다 이해할 거 아니에요. Mindenki megért, hogy persze, megérthető. 두 번째 Második, dirty. dirty, ugye ami piszkos munka. 그런 일 하고 싶어요? Szeretnének piszokban dolgozni? 어지간하면 안 하고 싶어. Lehetőleg nem szeretnének kerülni. 야, 사람들이 그냥 이렇게 사무실에서 딱 깨끗한 옷 입고 손에 기름 안 묻히고 흙 안 묻히고 그런 거 하고 Egy 싶지. tiszta helyen, egy irodában, ahol nem kell ugye az olajjal, meg a zsírt, meg ugye az ilyen más mocskos dolgokba hozzányúlni.
예? 그 더러운 일 안 하고 싶은 거예요. Nem szeretnének ilyen piszkos munkát végezni. 일 끝나고 나면 시까매지고 막 온데 막 이렇게 막 혼 더러워지고. Ugye munka után ugye teljesen ugye korom fekete lesz, mert olyan nagy sok ugye kosz megy rá. 그런데 하고 싶어 하냐고요? Szeretnének ilyen munkát végezni? 안 하고 싶어요. Nem szeretnének azt kerülni inkább. 자, 그래서 자, dangerous, dirty Ezzel van ez a kettő, dangerous and dirty. 그리고 세 Mi 번째 a harmadik? 그 difficult. Ugye difficult, ugye a nehéz munka. 그거 안 하고 싶어 하는 거예요. Ugye azt is szeretnének ugye kerülni. 다 동감하시지요? Ugye ezzel mindenki egyetért, ugye? 이렇게 하다 아무도 없어요. Nincs olyan ember, hogy jaj, de hogy is. Mindenki ugye csak ki bólogat, igen, így van. 그건 나도 하기 싫어. Igen, olyat én se szeretném. 자, 사람들이 싫은 일 있잖아요. Ugye vannak azok a munkák, amit az emberek nem 근데 szeretnék. 정말 예수님의 비유성에는 너무너무 놀라운 게 많아요. De a Jézus példázatában olyan nagy csodálatos dolgokat ismerhetünk fel. 자, 그 탕자가 나중에 무슨 일을 하게 되냐면 Mert végül az a tékozló fiú milyen dolgot végez? 돼지 치는 일을 했다 그렇게 나와요. Ugye azt mondja, hogy a disznókra vigyázott. 또 예수님이 그걸 찾은 직정이에요. Ugye ez egy olyan munkahely, amit Jézus választott ki. 얼마나 직업이 많을 텐데. Pedig milyen sok munkahely van. 예수님이 그 탕자가 돼지 치는 일을 했다. Ugye milyen sok foglalkozás van, de mégis Jézus azt a disznó gondozást választotta. 자, 이 이야기를 딱 하면 이스라엘 사람 이야기를 듣고는 저부터 고개를 끄덕끄덕해요. És amikor az izrael nép, amikor ezt hallotta, így mindenki bólogatott. 어떤 직장인 건 아니니까. Mert tudják, hogy milyen munkahely az, milyen munka az. 거기는 진짜 끝이었거든. 이 어? 직업의 끝. Ott már az egész munka foglalkozásnak a legvége, a legalja. 가장 저주받은 직장이란 A 말이야. legátkozottabb foglalkozásnak is mondják. 왜? 미ért? 돼지. Mert disznó. 그거는 이스라엘 사람 가장 싫어하는 짐승이에요. Az izrael nép által a nem kedveltebb állat. 그냥 싫어하는 게 아니고 그냥 부정한 짐승이란 말입니다. Nem is az, hogy nem kedvelők, hanem egy tisztátalan állat. 그러니까 지금 이스라엘에서 사람들이 그 테러할 때 테러범들이 어떻게 테러를 많이 하냐면 Ezért az izrael ugye népek, amikor ugye terroristát ugye végeznek, akkor milyen terrorokat csinálnak? 그냥 폭탄을 팡 터뜨리는 게 아니에요. Nem csak az, hogy a bombát szétdurrantják, 자, 폭탄에다 돼지 가죽에다 돼지 피를 딱 넣어요. hanem abba a disznó ugye a disznó bőrben ugye disznó vért tesznek bele. 그래갖고 그걸 딱 폭탄에다가 팡 터뜨려요. És ugye abba a bombába együtt teszik bele, és amikor bomba szétdurran, 그러면 그 가죽이 주머니가 팡 터지면서 피가 팍 튄다. és ahogyan a bombának ugye a bőre, ugye a disznó bőre, amikor ugye szétdurran, akkor a benne lévő vér is ugye kifröccsen. 피에 묻는단 말이에요. És akkor az a vér ugye rátapad, ráragad. 그냥 폭탄에 죽으면 깨끗하게 죽는 건데. Mert úgy van, hogyha ha a bomba szétdurran, akkor csak úgy meghal, tisztán. 돼지 피에 묻어가 죽는 거예요. De nem úgy hal meg csak úgy simán, hanem a disznó vére rátapad, ráragad, és úgy hal meg. 가장 더럽게 죽는 거예요. Vagyis a legmocskosabban hal meg. 그렇게 테러해요. És így csinálják a terrort. 자, 이제 그만큼 돼지를 부정한 짐승으로 생각한단 Szóval 말이에요. ennyire a disznót ugye tisztátalannak tartják. 근데 지금 탕자가 어떤 일을 했냐면 De most a tékodafű ugye mit tett? 그 돼지 치는 일을 하는 거예요. Azokat a disznókat legelteti. 그러니까 이제 어느 정도까지 내려갔는지를 예수님은 보여주신 거예요. Szóval most Jézus megmutatja, hogy meddig jutott le ez az ember. 가장 밑에까지 A 내려갔어요. legaljáig eljutott. 더 이상 내려갈 데가 없어요. Már nincs hova lemenni még. 거기까지 내려갔다는 거예요. Odáig lejutott. 근데 거기서도 생활이 안 돼요. De még ott sem tudott megélni. 이제 그걸 보여준 거예요. És ugye ezt mutatja meg Jézus. 그러니까 한 번에 거기까지 안 갔겠지요. Szóval ugye biztos, hogy nem egyből ment le oda le. 어떻게든지 어려움을 벗어나려고 했는데 Valahogyan azért megpróbálta a nehézségből megszabadulni. 그냥 막 직장을 알아보고 És próbált ugye keresti ugye munkahelyet, 또 살 수 있는 길을 meg 찾아봤는데 ugye kereste a lehetőséget, 안 되는 거예요. de nem ment. 그래서 마지막 어디까지 갔냐면 És ezért ugye végül hováig jutott? 그 돼지 치는 일까지 하게 됐다고. Ugye a disznóolban ugye a gondozásra jutott. 예수님이 이제 그 비유를 드는 거 뭐 다 이야기 안 하죠. És ugye persze, mivel csak egy példázat, és ezzel nem mondja el mindent, 그냥 이제 딱딱 요점만 이야기해 주는 hanem csak 거예요. a lényeg törően ugye mondta el a dolgokat. 자, 자기 가진 걸 다 낭비하고 잃어버리고 Mindent eltékozolt, amilyen volt, elveszített, 그 나중에는 돼지 치는 일을 하게 됐다. aztán végül ugye a disznóolba jutott. 그러면 이제 그 비유를 들을 때 그 이스라엘의 어떤 그
그걸 아는 사람들 딱 벌써 아는 거예요. És akik ezt az Izrael népnek a helyzetét ismeri, ők már rögtön tudják, 더 이상 내려갈 데가 없구나. nincs hova már lejjebb lemenni. 가장 비참한 삶을 살고 있단 말이에요. Szóval ugye a 가장 비참한. legborzasztóbb ugye életet élt. 근데 거기서 어떻게 하든지 벗어나 보려고 했지만 벗어날 길이 És 없어요. onnan valahogy próbálkozott megszabadulni, de nem volt út. 자, 그러면 이 탕자가 이제 그 전에 원만하면 아버지한테 돌아갈 수가 있는데 Akkor ez a tékozoló fiú, hogyha ha akarja, akkor ugye vissza tud menni az apjához, 안 가고 있었단 말이에요. de nem ment. 거기까지 내려갈 동안. Pedig addig, amíg odáig le nem jutott. 그럼 뭘 말합니까? Ez mit jelent? 아버지한테 그 모습을 보여주고 싶지 않았다. Nem akarta ezt a képét bemutatni az apjának. 왜 자기가 나올 때 어떻게 하고 나왔는지 아니까. Miért? Mert ő tudja, hogy hogyan jött ki a házból. 그러니까 아버지한테 자기 그런 모습을 보여주고 싶지 않았다. És ezért ugye olyan képét nem akarta bemutatni az apjának. 그래서 어떻게 하든지 돌아가더라도 내가 이렇게 가고 싶지 않았기 때문에 Ezért mivel, hogy ha vissza is megyek, de ilyen képben nem szeretnék, 어떻게 좀 자기를 바꿔서 가고 싶었다는 거예요. szerette volna valahogy megváltoztatni az ő életét, a képét, és úgy. 조금 좀 고쳐가지고 가고 싶었다는 Egy 거예요. kicsit ilyen javítva. 근데 그게 안 됐단 말이에요. De ez nem ment neki. 그래서 제일 밑바닥까지 갔다는 거예요. Ezért a legaljáig eljutott. 이제 더 이상 어떻게 할 수 없는 위치까지 Már 갔다. olyan pozíciók, amit már onnan nem tudott mit tenni. 그 나와 있잖아요. 돼지 치는 일을 했고 Ugye oda le van írva, hogy disznókra vigyázott, 그리고 돼지가 먹는 음식으로 자기 줄임배를 채우고 és azt 싶었지만 mondja, az éjségét is ugye abból a disznó moslékból akarta valahogy feltölteni, 그걸 할 수 없다는 de 거예요. még azt se tehette meg. 그러니까 이제 상상이 가는 Szóval el lehet képzelni, hogy milyen szituációig jutott el. 그러니까 자기가 어떻게 할 수 없는 상황까지 갔다는 Szóval 거예요. olyan helyzetig, amit ő már nem tudott mit tenni az életével. 그때서야 아버지한테 돌아갔어요. És akkor ment vissza az apjához. 왜요? Miért? 그런 모습을 보여주고 싶어서가 아니고 Nem azért, mert ilyen képet akkor már meg akarta mutatni, 자기는 그 전에도 벌써 갈 수 있지만 그보다 더 나은 모습도 보여주고 싶지 않았어요. ami azelőtt is, ugye, amikor már kicsit jobb helyzetben volt, akkor azt se akarta még azt megmutatni. 근데 지금 왜 갑니까? De most miért megy vissza? 이 모습 보여주고 싶어서? Mert ezt a képet meg akarja mutatni? 아니요. 이 모습을 보여줘도 되니까 보여줄 수 있으니까 간 게 아니고 Nem azért ment vissza, mert ezt a képét már meg lehet mutatni az apjának. 정말 그 모습 보여주고 싶지 않지만 Igazán nem akarta megmutatni ezt a képét az apjának, 이젠 선택할 수가 없었다. de már nem volt már választása már. 내가 나를 바꿀 수 없겠다. Én nem tudom megváltoztatni magamat, 내가 더 나은 모습 보여줄 수 없기 때문에 nem tudom már jobb képet már megmutatni neki. 이제 뭘 보여주고 안 보여주고 아니고 Most már nem is azon van, hogy valamit megmutassak, vagy nem mutassak meg neki, 살 수 있게 살아야 되기 때문에 mert életbe kell, hogy maradjon. 진짜 내가 나를 어떻게 할 수가 없으니까 Már én nem tudtam mit kezdeni magammal, 아버지한테 간 거예요. ezért ment az apjához. 근데 이제 성경은 너무 재밌는 모습을 보여줘. De a Biblia nagyon érdekes képet mutat itt. 탕자는 가장 보여주기 싫은 모습으로 아버지한테 갔어요. A tégozoló fiú olyan képben ment vissza az apjához, amit igazán nem szeretett volna megmutatni. 진짜 그렇게는 보여주고 싶지 않았어. Tényleg ezt a képét tényleg igazán már nem akarta. 그래서 안 가고 있었던 거예요. És ezért próbálta tartani, hogy ne menjen. 근데 이제는 뭐 보여주고 싶고 없어. 이게 선택의 여지가 De 없어. most már nincs választás, hogy most bemutassa, vagy nem mutassa meg. 죽으니까. Mert ha nem megy vissza, akkor meghal. 그래서 살려고 간 거예요. És azért ment vissza, hogy éljen. 근데 이제 그렇게 탕자가 왔을 때 És amikor így jött a tégozoló fiú, 아버지는 야 네가 이렇게 하려고 나갔어? az apja, hogy ilyen sorsa juss, ezért mentél ki? 왜? 나갈 때 큰 소치 나갔잖아. Pedig olyan nagy hangon mentél ki. 근데 어떻게 이렇게 도와? De hogy így jössz vissza? 그런 이야기들을 전혀 하지 않더라. Az apja egyáltalán nem mondott ilyet. 그럼 진짜 아버지가 보고 싶은 모습은 무슨 모습이었겠어? Akkor milyen kép volt az, amit az apja igazán szeretett volna látni? 자, 탕자는 가장 보여주기 싫은 모습으로 아버지 앞에 갔는데 Ugye a tégozoló fiú olyan képben ment, amit igazán nem akart megmutatni, 이제 아버지가 가장 원하는 모습으로 탕자가 온 거예요. de az apja pedig olyan képben látta a tégozoló fiút, amiben igazán akarta őt látni. 왜요? Miért? 이제는 탕자가 자기가 자기를 위해서 할 수 있는 게 아무것도 없어요. Mert most már a tégozoló fiú semmi sem tudott tenni magáért.
이 탕자를 위해서 이제 아버지가 다 해야만 됐다. Ez a tékozló fiúért mindent az apjának kellett valamit tennie. 내가 나를 바꿀 수가 없어. Nem tudtam én saját magamat valahogy megváltoztatni. 내가 진짜 이런 모습으로 아버지 앞에 서고 싶지 Pedig nem, 않았는데 igazán nem akartam ilyen képben elleállni, 이제 내가 선택의 여지가 없어. de már nincs választásom már. 왜냐면 내가 나를 좀 바꾸어서 오고 싶었는데 Mert én szeretem volna valahogy megváltoztatni magamat és úgy menni, 내가 나를 바꿀 수가 없어. de nem tudom saját magamat megváltoztatni. 그래서 이제는 내가 뭐 바꾸는 게 아니고 내가 이제 이제는 죽으니까 Ezért most már nem az, hogy valamit tudok-e vagy sem, már hogyha nem megyek, akkor meghalok. 그냥 내가 살려고 왔어. Ezért jöttem, hogy éljek. 나를 그냥 좀 살려주십시오. Ezért mentsen meg. 자 이렇게 왔고 Így jött, 이제 아버지가 딱 아들을 봤을 때 그렇게 온 거예요. és az apja is, ahogy látta a fiát, így jött ő hozzá. 이제는 내가 너를 위해서 해야 되는 거야. Most már én nekem kell valamit tennem, érted? 자, 아버지는 그걸 보는 거죠. Az apja ezt látja. Ezt nézi. 자, 이게 아버지가 아들에게 원했던 모습이에요. Ez volt az a kép a fiáról, amit az apja szeretett volna látni. 그냥 자기가 아무것도 할 수 없어서 자기를 그냥 아버지께 온전히 맡겼단 말이에요. Vagyis teljes mértékben csak az apjára bízta magát, mert ő semmit sem tudott tenni magáért. 아버지는 그걸 본 거죠. És az apja ezt látta meg. 그게 아버지가 정말 보고 싶었던 모습이었다. És ez volt az a kép, amit igazán apja szeretett volna meglátni. 그걸 예수님은 지금 예화 속에서 이야기해 És 주고 Jézus 있는데 ezt pedig a példázatban, ezt pedig mutatja, mondja. 내가 제일 보여드리고 싶지 않는 모습. Ugye az a kép, amit igazán nem akarok megmutatni, 근데 그걸 하나님 가장 보고 싶어 한다. de ez pedig Isten igazán, amit meg akarja látni. 예. 그래야 네가 가장 보여주고 싶지 않은 그 모습. Mert az a kép, amit te igazán nem akarsz megmutatni, 그래야 네가 너를 버릴 수 있잖아. akkor tud magadat elhagyni. 네가 너를 버려야 És ugye akkor, amikor te elhagyod magadat, 내가 너를 잡을 수 있어. akkor tudlak téged én megfogni. 하나님은 인간하고 동업을 안 해요. Isten nem együtt dolgozik az emberrel. 왜? 하나님은 인간의 도움이 필요 없어요. Miért? Mert Isten számára nincs szüksége az ember segítségre. 하나님은 전능하신 분이기 때문에 Isten, mivel mindenható, 인간의 도움을 필요하지 않는단 말이에요. nincs szüksége az embernek a segítségére. 그러니까 하나님은 언제 어떤 일을 하실 때 인간에게 도움을 Mikor 요구합니까? kért Isten az embertől segítséget az ő 하나님 이 munkálkodásában? 세상을 창조하셨어요. Amikor ezt a világot teremtette. 인간을 언제 만드셨죠? Mikor teremtette meg az embert? 맨 마지막에 Melyik napon? Legutolsó napján. 보여주잖아요. Ezzel is megmutatja. 나는 네 도움이 필요 없다. Nekem nincs szükségem a te segítségedre. 맨 마지막에 Ezért a 만든 legutolsó napon is teremtette meg az embert. 다 만들어 놓고 Mindent megteremtett, 맨 마지막에 있다. és a legutoljára az ember teremtette 우리 meg. 인간은 그냥 보여주시는 거예요. És ezért csak az embernek csak megmutatja, amit ő csinált. 예, 그걸 봤냐? Láttad? 이거 다 너를 위해서 만든 Ez 거야. mind te érted van. 자, 하나님이 언제 인간에게 도움을 위했습니까? Isten mikor kért az embertől segítséget? 하나님 인간을 바꾸실 때도 És amikor Isten ugye megváltoztatta az embert, 인간의 도움을 요구하지 않아요. akkor se kérte az embertől a segítséget. 자, 그 탕자의 비유에도 보면 Ugye a tékozló fiú történetében is. 탕자가 자기를 위해서 아무것도 할 수 없기 때문에 왔습니다. 살려고. Példázatában, és azért jött, mert hogy éljen, mert ő semmit nem tudott már magáért tenni. 자, 그때부터 아버지가 탕자를 위해서 일하는 것이 나오고 Onnantól kezdve lehet látni, hogy az apja mit tesz az ő fiáért, 아버지로 말미암아 탕자가 바뀌는 이야기가 és 나옵니다. lehet látni, hogy az apja által hogyan változik meg a tékozló fiú. 자, 그게 이제 하나님의 마음이라는 거죠. Ez Isten szíve, 그걸 이제 그대로 보여주고 és 있다는 거죠. ezt megmutatja. 그래서 내가 나를 바꾸어서 하나님 앞에 가는 게 아니고 Ezért nem úgy megyek Istennel, hogy én magamat megváltoztatva, 내가 나를 바꿀 수 없기 때문에 mivel én magamat nem tudom megváltoztatni. 내가 나를 위하려고 하나님의 도움을 받아서 더 잘 위하려고 하나님 앞에 가는 게 아니고 És nem azért megyek ki Isten elé, mert hogy én magamért valamit jobbat tegyek én értem, meg jobban megmutassam magamat, 내가 나를 위할 수 없기 때문에 mivel én nem tudok már saját magamért mit tenni, 나를 정말 위해 주신 하나님 앞에 가는 거예요. és az Isten elé megyek ki, aki igazán én értem van. 자, 그리고 우리가 이 탕자의 비유에서 너무 잘 알 수 있는 게 A tékozló fiú példázatban, amit nagyon jól megismerhetünk, 많은 사람들이 이제 탕자가 아버지한테 가서 정말 자기 잘못을 뉘우치고
막 자기 죄를 용서를 해달라고 막 간절한 마음으로 온 마음으로 용서를 구했기 때문에 아버지가 용서했다 이렇게 착각한 사람들. Nagyon sokan abban a tévedésben vannak, azért bocsátotta meg az apja az ő fiát, mert annyira esedezett és ugye könyörgött érte, hogy bocsásson meg. 자, 그렇게 생각하는 사람들이 많아요. Sokan vannak, akik így gondolkodnak, 그래서 így gondolják. 그런 마음으로 사람들이 하나님께 간단 말입니다. És ilyen szívvel is mennek ki Isten elé. 예, 거기서 나 그 비유성에 나오는 아버지는 하나님의 그림자고. Igen, mert abban a példázatban az apja az Istent jelképezi, 이제 탕자가 우리 인간의 그림자니까. a tékozó fiú pedig mi ember. 그 사람들이 어떻게 그걸 생각하느냐? Ezért az emberek hogyan gondolnak erről? 탕자가 자기 잘못을 깨닫고. Ugye a tékozó fiú felismerte az ő hibáját, 그 정말 마음으로 뉘우치고. és tényleg megbánta a szívben, 그 아버지한테 돌아가서. és akkor visszatért az apjához, 정말 마음에서 용서를 구했기 és 때문에. szívből ugye bocsánatot kért az apjától, 아버지가 és az 용서해줬다. apja megbocsátotta neki. 그렇게 생각하는 사람이 많아요. Gondolkodnak így sokan. 그래서 지금도 하나님께 그런 식으로 가요. És ezért nagyon sokan így mennek ki Isten elé is. 성경을 정말 모르는 거죠. Ezek az emberek, akik igazán nem ismerik jól a Bibliát. 정말 잘 읽어보세요. 누가복음 15장. Jól, ha részletesen elolvassák a Lukács 15. fejezetét, 그 누가복음 15장에 나온 탕자의 비유를 잘 읽어보라고. a tékozó fiúnak a példázatát jól olvassák el. 누가복음 15장 11절부터 나옵니다. Ugye Lukács 15-11. versétől íródik. 진짜 잘 읽어보세요. És tényleg részletesen olvassák el. 탕자가 아버지한테 용서를 구했기 때문에 용서를 받았는지. Hogy a tékozó fiú azért kapott bocsánatot, mert úgy esedezett érte, és úgy bocsánatot kért. 잘 읽어보시라고요. Jól olvassák el, hogy vajon így volt-e. 제가 하나만 알려드릴게요. Én csak egyet akkor elmondanék. 자, 탕자가 이제 자기가 살기 위해서 돌아섰어요. Igen, azért, hogy a tékozó fiú éljen, ugye visszafordult. 아버지 집으로 오고 있습니다. És ugye kezdett bandukolni az apja háza felé. 성경에 뭐라고 기록이 되어 A 있냐면 Biblia azt írja, 아직 아버지와 탕자의 사이가 멀었다. 상가가 멀었다고 그랬습니다. még a távolság nagyon távol volt a tékozó fiú és az apja között. 자, 아직 탕자가 저 멀리 있는데 Még ugye a tékozó fiú ott távol volt még. 자, 그 성경에 보면 뭐라고 A Biblia 나오냐면 azt írja, 아버지가 아들을 보고 그 아들에게 달려갔다고 했어요. az apja meglátta a fiút, és oda rohant hozzá. 아버지가 집안에 있고 아들이 똑똑똑 저 계십니까? 계십니까? 저 계십니까? 이렇게 막 두드린 게 아니고 Nem úgy volt, hogy az apja otthon volt, és ugye a fia bekopogott, hogy jaj, vannak itt, bemehetek? 그래 아버지가 탁 나오니까 막 무릎 꿇고 막 엎드려가지고 아버지 정말 제가 죽을지라도 용서해 주십시오. 막 그런 게 És amikor 아니고 kijött az apja, akkor leborult elé, és akkor könyörgött neki, hogy bocsásson meg. 성경 그렇게 안 나와 있어요. A Bibliában nem így írja. 당장 가지고 오고 있는데 저 멀리 있어야지. Még a tékozó fiú jön, de már még ott nagyon távol van még. 근데 아버지는 대문 밖에 있었어요. De az apja a kapu előtt volt már, 그리고 저 동네 입구를 보고 있었단 és ilyen 말입니다. csak így nézett ott a távolra. 그 동네 입구 쪽을 보고 있었단 말이에요. Ugye a falu kapuja felé így nézett, 그리고는 저 멀리 있는 아들을 봤어요. és látta ott távolról ugye a fiát. 그리고 아버지가 자기 아들인 걸 알았어요. És tudta, hogy ez az ő fia. 그 아버지가 아들 향해서 És 달려갔어요. ezért az apja a fia felé oda rohant. 그리고는 아직 아들이 아무 말도 안 És 했는데 még a fia még semmit nem is mondott, 그냥 달려가서 끌어안았어요. de csak oda rohant és átölelte. 그게 뭘 의미합니까? Ez mit jelent? 아직 아무 말도 안 했다니까요. Még semmit nem is mondott, még semmit. 그런데 아버지가 그냥 아들을 보고 De az apja, hogy csak meglátta a fiát, 달려가서 oda rohant, 끌어안았단 말이에요. és átölelte. 아버지는 아들을 아는 거죠. Vagyis az apja ismerte a fiát, 아들은 아직 아버지를 몰랐어요. a fia még nem ismerte meg az apját onnan, 그동안 아버지가 어떤 마음으로 계셨는지, hogy ez ideig milyen szívvel volt az apja, 아버지가 어떤 마음으로 기다리고 hogy 있는지 milyen szívvel vált az apja. 아들은 전혀 몰랐단 말이에요. Egyáltalán nem tudott erről a fia. 근데 아버지는 어때요? De az apja hogy van? 아버지는 다 알고 있었어요. Az apja mindent tudott. 지금 아들이 왜 돌아오는지, Hogy a fia most miért jön vissza hozzá, 어떤 마음으로 돌아오는지 milyen szívvel jön hozzá. 아버지는 다 알고 Az 있었어요. apja mindent tudott. 그러기 때문에 물어볼 필요도 없어요. De nem is kellett megkérdeznie. 저놈이 아직도 지가 지를 바꿀 수 있다고 생각했다면 안 돌아온다. Mert ugye, ha ő még mindig azt gondolta volna magára, hogy ő meg tudja változtatni az ő életét, akkor még nem jött volna vissza.
지금 오는 거 왜 오냐? De az, hogy most jön errefele, az miért jön? 지가지를 못 Mert nem 바꾸니까. tudja megváltoztatni saját magát. 지가지 삶을 어떻게 유지를 못 Az ő 하니까 életét nem tudja megtartani. 내한테 오는 거야. Ezért jön hozzám. 아버지 다 알고 있단 Az apja 말입니다. mindent tud. 이제 내가 아들을 위해서 일을 할 수 있구나. Végre most tudok én valamit tenni az én fiamért. 이제 내 아들이 내 마음을 받아줄 수 있겠구나. Most már az én fiam el tudja fogadni az én szívemet. 이제 아버지 그게 기뻤던 거예요. És az apja ezért nagyon örül. 그게 아버지가 보고 싶어하는 Ez 모습이에요. volt az a kép, amit az apja igazán szeretett volna látni 그래서 benne. 멀리 있는 아들을 보고 És ezért már a távol lévő, hogy az a fiát látva, 왜 오는지, hogy miért jön, 무슨 마음으로 hogy 오는지 milyen szívvel 그걸 jön, 다 알고 있으니까 már tudta. 달려갔단 말이에요. És ezért rohant hozzá. 그리고 아무 말도 안 했어요. Semmit nem mondott, 그대로 끌어안았다. de már átöleltem. 이 뭘 얘기해? Ez mit mutat? 자, 아들이 마음으로 뉘우치고 용서해달라고 했어. 용서한 게 Nem 아니고 azért bocsátott meg az apja, mert ugye esedezett és könyörgött elő, 아버지는 이미 용서하고 기다리고 있었단 말이에요. hanem már megbocsátva, már várta a fiát. 그걸 아들이 몰랐을 뿐이죠. Csak ezt a fia még nem tudta. 이제 아들이 돌아왔을 때 아버지를 딱 만나는 순간 De abban a pillanatban, amikor visszajön és amikor találkozik, 아버지 마음을 알아가기 시작한단 말입니다. kezdi megtudni, hogy mi is az igazi apja szíve iránta. 아버지가 나를 기다리고 계셨구나. Ja, az apja várt rám. 나를 용서하고 기다리고 계셨구나. Már megbocsátva várt rám az apám. 내가 용서해달라고 해서 용서를 하시는 게 Nem 아니고 azért bocsátott meg, mert én könyörögtem neki, 용서를 하고 기다리고 hanem 계셨구나. már megbocsátva várt rám. 나 이걸 몰랐구나. Csak én ezt nem tudtam. 아버지 마음에 여전히 내가 아들이었구나. Én még mindig az ő fia vagyok az apja szívében. 난 몰랐구나. Csak én ezt nem tudtam. 자, 그렇게 아버지를 만나게 되면서 알게 되어간단 És 말이죠. ahogyan az apjával találkozva kezdi ezeket felismerni. 자, 이거하고 짝이 되는 성경 구절이 있는데. Ugye van egy párja ennek a résznek, 자, 제가 a Bibliában. 찾아 보여드릴게요. meg is szeretnénk együtt keresni. 자, 이사야서에 보면 Az Ézsaiás könyvében, 자, 이사야서 59장 Ézsaiás könyve, 59. fejezet, 아, 44장. 네, 이사야 44장 죄송합니다. bocsánat, Ézsaiás könyve 44. fejezet, Ézsaiás könyve 44. fejezet, 자, 44장 22절. 44. fejezet 22. versét fel szeretném olvasni. 44장 22절. Eltöröltem álnokságaidat, mint felleget, és mint felhőtt bűneidet, térj én hozzám, mert megváltottalak. 자, 이 22절에 보면 Most ugye, ha megnézzük a 22. verset, 하나님이 자, 너는 내한테 돌아오라 그랬잖아. itt azt mondja, hogy te gyere én hozzám, térj én hozzám. 자, 돌아와라. Itt azt mondja, térj én hozzám. 왜? Miért? 자, 네가 돌아오면 용서를 해주겠다는 게 아니고 Nem azt mondja, ha visszatérsz, akkor megbocsátalak. 여기 보면 돌아와라. Azt mondja, térj én hozzám, 왜냐면 내가 너를 구속했으니까. mert már megváltottalak. 자, 내가 너를 용서를 했으니까 돌아오라는 거죠. Szóval már megbocsátottalak, ezért gyere, térj hozzám. 자, 돌아오면 용서해주겠다는 게 Nem 아니에요. az van, hogy ha visszatérsz, majd akkor megbocsátalak, 자, 이게 하나님이 분명히 이야기해주고 있다. hanem itt Isten pontosan megmondja. 자, 이게 우리 탕자의 비유 속에서 예수님이 다시 한번 이야기해주고 있단 말이에요. Itt a tékozó fiú történetben Jézus pontosan még egyszer megmutatja. 자, 이 성경 구절하고 예수님의 그 비유하고 딱 맞아떨어지는 거예요. Most a Jézusnak a példázata és ez az igerész pont beegyezik. 아버지는 탕자가 돌아오기를 바랬습니다. Az apja várta a fiát, hogy visszatérjen. 자,
탕자가 돌아와서 용서를 구했기 때문에 용서한 게 아니고 És nem azért bocsátott meg az apja, mert ugye visszatért és bocsánatot kért és könyörgött neki. 아니요, 아버지는 이미 기다리고 있었어요. Nem, már az apja várt rá. 용서를 하고 기다리고 있었단 De 말이에요. hogyan várt? Már megbocsátva várta őt. 또 아버지는 늘 이 마음이겠죠. És az apja mindig ezzel a szívvel volt. 야, 아들아, 제발 오늘은 돌아와라. Fiam, legalább ma gyere vissza. 내가 너를 이미 용서했다. Mert már megbocsátottam. 그리고 기다리고 계시는 És 거예요. várt. 근데 아들은 이걸 모르고 있죠. De a fia ezt nem tudta. 그러니까 아들은 어떻게 생각합니까? Ezért a fia hogyan gondol? 내가 정말 잘못했습니다. Jaj, én nagyon vétettem. 그러니까 나는 이제 당신의 아들이라고 그런 감당할 수가 없습니다. Hibáztam, ezért ugye nem vagyok méltó, hogy a fiadnak nevez. 그러니까 그냥 품꾼의 하나로 봐주세요. Hanem csak a béreset közül egynek tekints. 이게 탕자의 생각이었어요. Ez volt a tékozó fiú 난 gondolata. 당신의 아들이라고 말할 수 없습니다. Én nem mondható az, hogy én a fiad vagyok. 그냥 품꾼의 하나로 보세요. Hanem csak a béreset közül egynek tekints. 탕자가 이런 생각을 했는데 Ilyen gondolata volt a fiának. 왜 이런 생각했습니까? De miért ezt gondolta? 자기 행위 때문에. Mert az ő saját cselekedete miatt. 자기 모습을 보고 Az ő képe miatt. 이렇게 생각했단 말이에요. Gondolta ezt. 근데 이건 아버지의 마음이 아니었단 말이에요. De ez nem az apja szíve volt. 아버지의 마음을 알았더라면 이렇게 생각할 필요 없죠. Ha az apja szívét tudta volna, akkor neki nem kellett volna így gondolkodni. 왜 그렇게 생각했습니까? De miért gondolta így? 아버지의 마음을 몰랐기 때문에. Mert az apja szívét nem ismerte. 근데 아들은 왜 그렇게 생각한다고 De 생각합니까? a fia pedig miért gondolja így? 내가 잘못했습니다. Mert miért? Mert azt látva, hogy ahogyan ő hibázott. 나는 내가 잘못 살았기 때문에. Mert én rosszul éltem. 내가 큰 죄를 지었으니까. Én nagyot vétettem. 그러니까 나는 아들이라고 말해줬다. Ezért nem mondható az, hogy én a fia vagyok. 나는 그냥 종이 하나로 여기 맞는 게 마땅하다. Az a helyes, hogyha ha csak egy szolgaként tekintenek. 자, 이게 탕자의 생각이었어요. Ez volt a tékozó fiú gondolata. 자기 행위의 바탕을. Az ő a cselekedete alapján. 아버지의 마음은 아니라. Ez nem az apja szíve volt. 언제 아버지의 마음을 만납니까? És mikor találkozik az apja szívével? 아버지에게 돌아왔어요. Amikor az apjához visszatér. 아버지를 만났을 때. Amikor az apjával találkozott. 근데 아버지의 마음을 만났을 때. Amikor az apja szívével találkozott. 아니, 아버지 마음 안에 있는 자기를 봤을 때. És amikor az apja szívében lévő ő képét, amikor látta. 탕자가 자기가 생각한 자기가 있었고. Mert volt az a saját kép, amit ő gondolt magáról. 자기 행위의 바탕을. Az ő cselekedete alapján. 그리고 아버지 마음 안에 있는 탕자가 있었단 말이에요. Meg volt az a tékozó fia, ami az apja szívében volt. 아버지 마음 안에 있는 탕자는 행위의 바탕을 두잖아요. Az apja szívében lévő tékozó fiú nem a cselekedetek alapján alakult ki. 그 이해가 Ezt 되시죠? lehet érteni, ugye? 그런데 처음에 탕자가 아버지의 마음을 몰랐을 때는 De amikor az elején a tékozó fiú nem ismerte az apja szívét. 아버지 마음 안에 있는 자기를 못 봤을 때는 Amikor az apja szívében lévő saját magát, amikor nem ismerte fel. 그때는 그냥 자기가 생각하는 자기를 봤다는 거예요. Akkor még csak az volt az ő szívében, amit ő saját magára gondolt. 나는 아들을 감당할 수가 없어. Engem nem méltó, hogy fiának szólítson. 나는 개판으로 Miért? Mert 살았으니까. teljesen katasztrófa életet élt. 난 엄청 죄를 Én 지었으니까. vétkeztem. 그럼 내가 뭘 아들이라고 말하겠어? Hogyan mondható én, hogy ő az ő fia vagyok? 근데 그렇게 말한다. 난 뻔뻔한 놈이지. Ha így mondom magamról, akkor tényleg nekem nincsen, én szemtelen vagyok. 물론 내가 이때가 잘못했지만 Igen, igaz, hogy idáig tényleg rosszat tettem. 그러니까 이제 마지막에라도 내가 나를 인정하고 Akkor legalább tényleg az utolsó pillanatban tényleg elismerem magam, 그러면서 내가 아들이라 감당할 수 és 없습니다. akkor azt mondom őszintén, hogy jaj, ne nevez engem fiadnak, 종이 하나로 봐주십시오. hanem csak a béreset közül egynek. 그래도 이렇게 말하는 게 그게 맞는 거지. Azért ez a szép, és ez a rendjén való, hogyha én ezt mondom. 자, 당장 이렇게 생각했다. Tékozó fiú így gondolta. 이게 당자가 생각하는 자기였어. De ez az ő saját gondolata az ő képéről. 이게 자기가 생각하는 가장 잘하는 행동이었어요. És ő azt gondolta, hogy ez a legjobb útja, és a legjobb cselekedet, viselkedés, hogyan ezt teszi. 근데 아버지의 마음은 아니었다. De ez nem apja szíve volt. 자, 자기가 생각하는 자기를 가지고 아버지한테 와서 Hanem ugye azzal a saját gondolattal az apja elé jött, 그리고 아버지를 만났습니다. és az apjával találkozott. 다시 말하면 아버지의 마음을 만났단 말이에요. Vagyis apja szívével találkozott. 아버지의 마음 안에 있는 자기를 본 거예요. Meglátta az apja szívében őt, hogy ő hogyan áll az apja szívében. 아버지 마음 안에 있는 자기가 품꾼이 아니더라. Az apja szívében ő nem egy béresek közül egyike volt, 여전히 아들이라. hanem továbbra is az fia volt. Apja fiaként állt.
자, 탕자가 아버지를 만나기 전까지, 마음을 만나기 전까지는 아버지가 자기를 용서하고 기다리고 있었다는 사실을 몰랐단 말이에요. Mielőtt találkozott volna az apja szívével, nem tudta, hogy az apja megbocsátva vár rá. 그런데 아버지를 만나는 순간 De abban a pillanatban, amikor találkozott az apjával, 아버지 이미 나를 용서하고 기다리고 계셨고 ja, már megbocsátva várt rám régóta az apám. 내가 이거를 몰랐고 És én ezt nem tudtam. 자, 그 아버지의 마음이 그 마음에 들어오게 되면 És ez, amikor ez az apja szíve bejön ő hozzá, 탕자가 자기 죄에서 벗어나는 거예요. a tékozló fia az ő saját bűneiből megszabadul. 아버지의 마음을 만나게 되면 Akkor, de hogyan az apja szívével találkozva? 아버지가 이미 나를 용서하고 기다리고 계십니다. Miért? Már az apám megbocsátva várt rám. 자, 우리가 이렇게 말씀 속에서 하나님의 마음을 만날 수 있다는 거 얼마나 감사합니다. Mennyire hálás dolog, hogy ez így, az igén keresztül megláthatjuk, találkozhatunk Isten szívével. 자, 오늘 제가 사무엘상 25장을 읽었는데 Ma Sámuel első könyve 25. fejezetét 자, olvastam. 제가 지난주에 사울 왕과 다윗 그리고 요나단 이 세 명의 사람을 관계를 통해서 제가 이제 우리 마음의 모습을 이야기해 드렸습니다. Múlt Isten tiszteleten ugye megmondtam ugye a Dávid, Saul és a Jonatán közötti viszonyról, ugye Isten szívét. 자, 이 모든 성경은 예수님에 대한 이야기인데 Mert ez az egész Biblia Jézusról szól. 예수님이 그렇게 해서 이 성경 나에 대해서 이야기하는 거라고. Jézus is azt mondta, hogy ez rólam íródott. 그러니까 이 성경 속에서 예수님을 발견하는 건 아주 중요한 겁니다. Ezért nagyon fontos, hogy ebben a Bibliában ezt a Jézus felismerjük. 자, 그리고 예수님을 발견하게 되면 이 내용, 이 어떤 예화나 이 사건을 정확하게 이해할 수 있어요. És amikor felismerjük Jézus, akkor tudjuk pontosan megérteni ennek a történetét. 자, 그래서 이제 지난주에 제가 그 다윗과 사울과 요나단을 이야기 말씀드리면서 És a példázatot. És ahogyan múlt Isten tiszteleten elmagyarázta Jonatán, Saul, Dávidnak a viszonyát. 자, 다윗은 예수님의 그림자다. Dávid Jézus jelképe. 그리고 사울은 우리 육신의 그림자다. Saul pedig a mi fizikai testünknek a jelképe. 자, 우리 육신의 생각을 A mi 의미한다. fizikai gondolatunkat jelképezi. 자, 우리 요나단은 우리 영혼의 그림자다. Mutatja. És a Jonatán pedig a mi lelkünket mutatja. 자, 그걸 제가 설명을 És ezt 해드렸습니다. így elmagyaráztam. 그러니까 요나단이 다윗을 알기 전에 먼저 사울을 먼저 알았다. És mielőtt a Jonatán Dávidot ismerte volna, előbb ismerte meg Sault. 자, 우리가 태어나면서 Ahogyan születtünk. 우리 하나님의 자녀로 태어나는 게 아닙니다. Nem Isten gyermekeként születünk, 우리가 사단의 자녀로 태어나는 거예요. hanem sátán gyermekeként. 하나님과 아무 상관없는. Istentől teljesen függetlenül. 자, 이 죄인으로 태어난 거예요. Bűnösként születtünk. 그러면서 육체를 섬기고 사는 거예요. És a fizikai testünket szolgálva élünk. 요나단이 사울을 섬겼던 것처럼. Éltünk, és ahogyan Jonatán is Sault ugye szolgálta az kezdeteknél. 그러다가 요나단이 다윗을 만나게 De 됩니다. azok után Jonatán találkozik Dáviddal. 자, 그게 이제 우리가 예수님을 만나게 되는 거죠. Ez a pillanat, amikor mi is találkoztunk Jézussal. 그리고 요나단이 다윗을 마음에 받아들인 것처럼. És ahogyan Jonatán befogadta Dávidot az ő 자, 우리가 szívében, 예수님을 우리 마음의 구주로 막 모셔들었단 mi is 말이에요. Jézus, mint üdvözítőként, megváltóként befogadtuk a szívünkbe. 그리고 요나단이 다윗을 사랑하기 És 시작했습니다. azok után Jonatán elkezdte szeretni Dávidot. 자기 자신보다 더. Még saját magánál is jobban. 우리도 정말 예수님을 만나게 되고. Amikor mi is találkoztunk Jézussal. 우리 마음에 예수님을 정말 내 마음의 주인으로 받아들이게 És 되고. amikor tényleg a Jézus, mint gazdaként befogadom az én szívembe. 그럼 그때부터 예수님을 사랑하게 돼 있어요. Onnantól kezdve elkezdjük szeretni azt a 그럼 Jézust. 그건 당연한 Az egy 마음이에요. nagyon természetes szív. 요나단이 다윗을 사랑해야 Ahogy a Jonatán is elkezdte szeretni Dávidot. 누가 뭐 요나단한테 너 다윗을 사랑해야 돼 그래야 그게 맞는 거 누가 가르친 게 Nem 아니잖아요. valaki tanította és ugye rávezet, hogy neked kell szeretni Dávidot, neked kell követned Dávidot. 요나단이 다윗을 딱 만나서 다윗을 정확하게 알게 되면서 Hanem amikor csak Jonatán pontosan megismerte Dávidot, 요나단이 자연스럽게 그냥 다윗을 사랑하게 되더라고요. csak automatikusan, természetes módon elkezdte szeretni Dávidot. 구원받은 그리스도인이 나를 구원하신 예수님을 사랑하는 건 너무 당연한 거라고. Egy üdvözült keresztény, ami ugye az üdvözítő, aki őt megüdvözített, azt a Jézus, hogy elkezdi szeretni, ez egy nagyon természetes dolog. 그걸 보여주고 있다는 És 거예요. ezt is most megmutatja ezen a példázaton keresztül. 근데 제가 지난주에 그 말씀을 드렸죠. És ugye múlt Isten tiszteleten ugye ezt mondtam, 하지만 요나단은 끝까지 사울 곁에 머물렀다. de a végén a Sault választva Saul mellett volt. 요나단이 다윗과 함께 하지 못하고 Jonatán nem tudott együtt lenni a Dáviddal, 사울 곁에 머물렀다. hanem Saul mellett volt.
그래서 그 결과가 És mi 뭐였습니까? volt annak az eredménye? 사울과 같은 운명을 맞이했다. Hogy Saullal egy sorsra jutott. 사울이 죽을 때 같이 Saul, 죽었다. amikor Saul meghalt, ő is 네, meghalt. 사울과 함께 했기 때문에. Miért? Mert Saullal együtt járt. 사울과 같은 운명이 됐다. Saullal egy sorsra jutott 그래서 예수님 ezáltal. 뭐라 했습니까? Ezért Jézus mit mondott? 네가 나를 따라오려면 Hogyha ha te engem szeretnél követni, 너를 부인하고 따라와라. tagadd meg magadat is azok után. 네 생각을 버리고 나를 A te 따라와라. gondolatodat hagyd el, és azok után. 이제 그걸 이야기해주고 있다. Mondja ezt. 자, 제가 말씀 사울은 우리 육신의 생각, 육신의 Ahogy 생각이 mondtam, 아닌데. hogy Saul, a mi testi, fizikai testünk a testi gondolatot jelképezi. 근데 요나단은 다윗을 사랑했지만 Jonatán szerette Dávidot, 하지만 자기를 부인하지는 않았단 de 말이에요. saját magát nem tagadta meg. 자기 생각을 버리지는 않았단 Az ő 말이에요. saját gondolatát nem hagyta el, 자기 생각을 가지고 hanem az ő 예수님을 saját 따라가는 거예요. gondolatával követte Jézus. 자기 생각을 가지고 예수님을 사랑했단 말이에요. Saját magát még meghagyva, az ő saját gondolatát meghagyva követte Dávidot. 그러니까 결국 어떻게 됩니까? És ezért végül mire jut? 끝까지 같이 못 가더라는 Nem 거예요. tudott végigkövetni őt, 결국 그 생각이 막대라는 mert 거예요. végül az a gondolat akadályozza, hogy végigkövesse. 왜? 육신의 생각은 하나님의 법에 굴복지 않고 굴복할 수 Mert 없대잖아요. a fizikai gondolat, a testi gondolat nem tud engedelmeskedni Isten szava előtt. 그걸 정확하게 보여주고 있다. És ez pedig pontosan 자, megmutatja. 그래서 제가 지난주 이거 부분에 대해 말씀을 드렸어요. És ezért ugye múlt órán ugye ezt 그래서 magyarázta. 이번 주에 제가 사무엘상 25장에 여기 이제 다윗이 나오고 이제 사울 대신 나발이라는 사람이 나옵니다. És itt ugye a 25. fejezetben most ugye Saul helyett ugye Nabál szerepel. 그리고 다윗이 나옵니다. És aztán Dávid is szerepel. 그리고 요나단 대신에 아비갈이라는 사람이 És aztán Jonatán helyett pedig Abigail szerepel. 자, 여기서 다윗, 나발, 아비갈 이 세 사람을 통해서 다른 모습을 보여주고 있단 E 말이에요. három ember által más képet mutat Dávid, Abigail és Nabál. 자, 여기서 다윗이 예수님의 그림자 똑같아요. Dávid ugyanúgy itt is Jézust jelképezi, 그리고 나발은 나발 우리 육신을 의미한단 pedig 말이에요. a mi testünket jelképezi. 우리 육신의 생각을 보여주고 A 있단 test 말이에요. gondolatát mutatja meg. 아비가일은요? Az Abigail 아비가일은 우리의 영혼의 모습을 이야기했나? a mi lelkünk képét mutatja meg. 마치 요나단처럼. Ugyanúgy, mint Jonatán. 나발은 사울처럼. Nabál pedig Saul. 그 모습을 보여주고 있단 Ezt a 말이에요. képet mutatja most a három ember által. 근데 결과는 다르다는 거예요. De az eredménye más. 자, 제가 좀 전에 요나단은 끝까지 그냥 사울 곁에 머물렀단 Mondtam, hogy 말이에요. Jonatán végsőképpen Saul mellett volt 그래서 végig. 요나단 사울과 같은 운명이 되어버렸어요. Ezért Jonatán és Saul egy sorsra jutott. 근데 여기 이 사무엘상 25장을 보면 네, 다른 걸 볼 수 있단 말이에요. Sámuel első könyv 25. fejezetben más látható. 자, 여기 아비가일은 어떻습니까? Itt Abigaillal hogy van? 이 아비가일은 처음엔 나발과 같이 살았어요. Abigail először Nabállal együtt élt, 나발을 섬기고 살았단 말입니다. szolgálta és ő érte élt. 그러다가 다윗을 알게 됐지요. És egy nap találkozik Dáviddal. 그 다윗을 사랑합니다. És ő is megszereti Dávidot. 정말 다윗을 위했습니다. És tényleg a Dávidért élt. 근데 아비가일은 나발 곁에 계속 De 머물렀습니까? az Abigail tovább maradt a Nabál mellett. 나발이 죽을 때 같이 죽었습니까? Amikor Nabál meghalt, együtt halt meg Abigail? 아니요. Nem. 나발이 죽을 때 아비가일은 죽지 않았습니다. Amikor Nabál meghalt, Abigail nem halt meg. 나발만 죽었습니다. Hanem csak Nabál halt meg. 아비가일은 어떻게 됐습니까? Akkor az Abigail mi történt? 아비가일은 다윗에게로 가더라고요. Abigail visszamegy Dávidhoz. 그 다윗과 함께 하기 시작합니다. És elkezd Dáviddal együtt lenni. 요나단과 다른 결과를 보여주고 있다. Vagyis más egy eredmény mutat, mint a Jonatán. 그래서 우리 이걸 보여주고 있는 거예요. És Isten ezt mutatja meg nekünk. 우리가 다윗을 만나고 난 이후에 Miután Dáviddal találkoztunk. 요나단처럼 살 수도 있고 Lehet élni, mint Jonatán, 아니면 ként, 아비가일처럼 살 수도 vagy 있다. lehet úgy élni, mint Abigailként. 자, 요나단처럼 살게 되면 Hogyha Jonatánként élünk, 사울과 같은 운명이 되는 거예요. akkor egy sorsra jutunk a Saullal. 근데 아비가일처럼 살게 되면 Vagy ha Abigaillal élünk, Abigailként élünk, 나발과 같은 운명이 되는 게 아니고 nem olyan sorsra jutunk, mint a Nabál, 다윗과 같은 운명이 된다. hanem Dávidra egy sorsra jutunk. 자, 이거는 우리에게 그걸 보여주고 있는 거예요. És nekünk ezt mutatja meg. 자, 네가 예수님 만난 뒤에 Miután Jézussal találkoztál, 네가 사울 요나단처럼 살 수도 있고 élhetsz úgy, mint Jonatán, 네가 아비가일처럼 살 수도 de 있고 élhetsz úgy, mint Abigail. 너 어떤 삶을 살고 Milyen életet szeretnél élni? 네가 요나단처럼 산다면 Hogyha te Jonatánként élsz, 네가 예수님을 만나고 예수님으로 구원을 받았지만 igen, Jézus által üdvösséget kaptál, és megüdvözültél, 그래서 네가 예수님을 사랑하지만 és szereted Jézust, 예수님을 믿지만 és hiszel Jézusban, 너는 결국 사울과 같은 운명이 될 거다. de végül te olyan sorsra jutsz, mint Saul. 정말 불행하게 되겠네. Nagyon boldogtalan élet.
근데 네가 아비가일처럼 산다며. De ha úgy élsz, mint Abigail, 너는 네 운명은 예수님과 같은 운명이 akkor a te 있잖아. sorsod ugyanolyan sors lesz, mint Jézusé. 그걸 우리에게 보여주고 있다는 거예요. És ezt mutatja meg nekünk. 자, 그래서 그렇다면 과연 어떻게 아비가일은 요나단과 같은 운명을 맞이하지 않았냐? Akkor hogyan tudott ugye Abigail nem ugyanolyan sorsra jutni, mint Jonatán? 어떻게 아비가일은 나발을 떠났어 다윗을 따라갈 수 있었냐? Hogyan tudtak követni Dávidot, Nábált elhagyva? 자, 성경 우리에게 이걸 잘 보여주고 있다는 És a 거예요. Biblia nekünk ezt nagyon részletesen megmutatja. 요나단과 아비가일의 차이를 성경은 정확하게 보여주고 Mi 있다. volt a különbség Jonatán és Abigail között? 우리가 이걸 정확하게 És 발견해야지. nekünk ezt fel kell ismerni pontosan. 우리가 요나단의 삶을 안 살고 Akkor nem élünk Jonatán életét, 아비가일의 삶을 살 수 있을 거 hanem 아닙니까? Abigail életét tudunk élni. 물론 우리가 이걸 전혀 모른다면 De hogyha ezt pontosan nem ismerjük, 지금 내가 요나단처럼 사는지 아니면 뭐 아비가일처럼 사는지 알 수가 없잖아요. honnan tudom, hogy én most ilyen Jonatán életet élem, vagy Abigail életet élem? 뭐 어떻게 살아야 되는지도 모르잖아요. Azt sem tudom, hogy hogyan kell élnem az életet. 제가 지난번에 말씀드렸죠. Ahogy a múltkor is mondtam, 성경은 우리에게 두 가지를 정확하게 보여주고 있다. a Biblia nekünk kettő dolgot pontosan megmutat. 모든 예화 속에, Minden példázatban, 모든 사건 속에 minden történetben. 두 가지를 보여주고 있다. Két dolgot megmutat. 첫 번째는 Az első, 하나님이 보시는 나, az az én, amit Isten megmutat. 하나님이 말씀하시는 나. Az az én, amit Isten mond rólam. 내가 생각하는 나랑 하나님이 말씀하시는 나하고는 다릅니다. Mert más, amit én gondolok én rólam, meg amit Isten mond én rólam. 내가 생각하는 나는 진짜가 아니에요. És amit én gondolok én rólam, az nem igaz. 왜 인간은 껍데기만 보잖아요. Mert az ember csak a külsejét nézi. 그건 진짜 내가 아니란 De az 말이에요. nem az igazi én. 진짜 나는 뭐냐? Mert mi az igazi én? 알맹이. Ami a magja. 그 하나님은 마음 중심을 보시는 De 데잖아요. Isten pedig a szív belsejébe tekint. 그럼 하나님은 내 중심을 보시는 거예요. És Isten az én belsőmet nézi. 그리고 내가 어떤 인간인가를 이야기해 És 주세요. azok után mondja, hogy én milyen ember vagyok. 그러니까 하나님이 말씀하신 나를 발견해야 된다는 Szóval 거예요. azt az énemet kell felismerni, amit Isten mond rólam. 그 하나님이 성경에서 우리 그걸 분명히 이야기해 줘요. És Isten ezt a Biblián keresztül pedig pontosan meg is mutatja. 하나님이 보시는 나. Az az én, amit Isten mond rólam. 그거를 우리 성경에서 발견해야 된단 말이에요. Mutat rólam, és ezt kell pontosan felismerni a 그리고 두 Bibliában. 번째는 뭐냐? És mi a második? 그런 나를 향한 하나님의 마음. De az ilyen én irántam Isten szíve pedig, hogy micsoda. 그 하나님의 마음을 발견할 때 És azt a szívet, amikor felismerem, 우리가 그 마음을 받아들일 수 있고 akkor tudom azt a szívet 그 befogadni. 마음과 합할 수 있단 És 말이에요. azzal a szívvel egyé lenni. 그러면 이제 그 마음이 나를 이끌어갈 거란 말이에요. Akkor az a szív fog engem vezetni is. 하나님 반드시 그 마음대로 하나님 이루신단 말입니다. Szóval az ige szerint véghez is viszi. 우리 눈앞에 보이는 게 이게 진짜가 아니에요. Nem ez az igazi, ami most az én szememmel látó dolgok, 하나님 마음 안에 있는 게 진짜. hanem ami az Isten szívében van, az az igazi dolgok. 왜냐면 우리 눈앞에 있는 건 계속 변해요. Ami az én szemem előtt lévő dolgok, ezek mindig változnak. 우리 눈앞에 있는 게 안 변합니까? Az én szemem előtt dolgok nem változnak? 계속 변해요. Folyamatosan változnak. 내 마음은 변합니까? 안 변합니까? Az én szívem változik? 내 마음 늘 변하잖아. Mindig változik az én 네? szívem. 아침에 내 마음하고 저녁에 내 마음하고 같습니까? Ugyanaz a szívem reggel meg este? 네? 뭐 아침 저녁으로 변하는 게 우리 마음인데. Még az a mi szívünk, ami reggel esténként változik. 이건 진리가 아니란 말이에요. Vagyis ez nem igazság az én szívem, 하나님의 마음이 진리란 말이에요. hanem az Isten szíve, ami igaz. 그러니까 나를 향한 하나님의 마음을 발견해야 된다. Szóval az irántam lévő Isten szívét kell felismerni, 그게 진짜니까. mert az az igaz. 그대로 될 거니까. És az úgy is lesz. 그래서 우리가 그걸 발견하고 그걸 믿어야 된다. Ezért azt kell felismerni, és abban kell hinni. 누가 망하는 회사에다 투자를 합니까? Ki fog befektetni egy olyan cégbe, ami csődbe megy? 만약에 망하는 회사에 투자를 한다면 Ha ki oda fektet be, ahol csődbe megy, 둘 중에 하나죠. kettő közül az egyik lehet. 하나는 몰랐든지 Vagy az, hogy nem tudott róla, 아니면 두 번째는 미친놈이든지. vagy megőrült. 둘 중에 하나 아니에요. Kettő közül az egyik. 다시 말해서 내가 나를 모르기 때문에 Még egyszer mondom, mivel én nem ismerem magamat, 나를 믿는 거예요. ezért hiszek én benne. 내가 magamban. 나를 모르기 때문에 Mivel én nem ismerem magamat, 내가 보는 나를 진짜로 여기는 ezért 거예요. azt gondolom, hogy az az igazi én, amit én látok magamról. 근데 이제 하나님 말씀하신 나를 정확히 발견하게 De 되면 amikor felismeri azt az ént, amit Isten mond rólam, 나를 믿을 만한 대상이 못 된단 말이에요. tudja, 내가 나라는 존재가 hogy az én létem, ez nem egy olyan lét, amiben megbízhatok. 하나님 말씀하신 나를 정확히 발견하게 되면 Hogyha felismeri azt az énemet, ami Isten megmutat, 나를 버리게 된단 말이에요. akkor elhagyom magamat. 나를 부인하게 된단 말이에요. Megtagadom magamat. 그리고
나를 향한 하나님의 마음을 발견하게 될 És az 때 irántam lévő Isten szívet, amikor felismerem, 하나님을 따르게 돼 있단 말이야. kezdem követni Istent. 그래서 예수님이 이야기하기로 És ezért Jézus mondja, 너를 부인하고 나를 따라라. tagadd meg magadat és kövess utána. 근데 많은 사람 자기를 모르기 De 때문에 mivel nagyon sokan nem ismerik önmagukat, 자기를 부인하지 않는. ezért nem tagadja meg magát. 그리고 나를 향한 하나님 마음을 잘 모르니까 És amikor irántam Isten szívet, amikor nem ismeri pontosan, 하나님을 따르지 않고 자기를 따르고 있다. nem Isten követi, hanem saját magát követi. 근데 정말 이 말씀 속에서 하나님 말씀하시는 나를 정확하게 발견한다면 De amikor felismeri pontosan ebben a Bibliában Isten 그 szívét, 사람은 자기를 부인할 거라는 거죠. akkor magát meg fogja tagadni. 자기를 버리게 될 거라는 거죠. El fogja hagyni magát. 왜? 그러면 뭐 여러분 쓰레기를 버리는 게 어렵습니까? Miért? Mert könnyű, nehéz egy szemetet eldobni. 쓰레기를 버리는 거는 하나도 어렵지 Egy 않습니다. szemetet eldobni egyáltalán nem nehéz. 귀한 걸 버리는 게 어렵지. Egy értékes dolgot kidobni, az nagyon nehéz megtenni. 쓰레기를 버리는 하나도 어렵지 De az, hogy 않습니다. egy szemetet kidobjunk, az egyáltalán nem nehéz. 여러분 어떨 때 방을 정리할 때가 있잖아요. Amikor a szobát rendezik, 아니면 이사할 때가 vagy 있잖아요. amikor költöznek, 그럼 여러분들이 막 정리합니다. elkezdi rendezni a szobát, 그럼 여러분 간단한 게 있어요. van egyszerű dolgok. 아주 중요한 거. Amik nagyon fontosak, 그거는 바로 이제 딱 보관합니다. azt rögtön így eltárolja. 뭐 누가 봐도 쓰레기. De bárki is rálát, az tudja, hogy a szemét, 고민할 거 다 버려요. 다 az nem is 버려. gondolkodik, már ki is dobja. 내가 그 쓰레기통 큰 거 갖다 놓고 막 A 버리잖아요. szemetes zsákot oda tesz, és kidobja oda. 근데 이제 이 조금 애매한 게 있어요. De vannak ilyen nagyon kétes dolgok. 또 조금 이거는 두기는 좀 그렇고 Hát nem is tudom, hogy elvigyem. 왜냐면 잘 안 써 이거는. Mert azért gyakran nem használom. 1년에 한 번 쓸까? Évente egyszer, kétszer, ne talán. 작년에 한 번도 안 썼어. Mert tavaly egyszer se használtam. 그냥 계속 참고 있었어. Hanem mindig ott van ugye a raktárban. 그래서 에이 이거 뭐 버리려고 하니까 És akkor ki akarja dobni, 아, 그래도 이거 어쩌다 한 번 쓸 수도 있을 de 텐데. azért hát, ha jól jön az egyszer. 내가 작년에는 안 썼지만 Mert tavaly igen nem használtam, 올해 또 쓸 수도 있는데. de aztán lehet, hogy azért idén csak szükségre jön. 완전 버렸다가 Mert aztán mert ugye, ha kidobja, 필요하면 또 사야 되잖아요. és ugye, ha kell, akkor pedig meg kell venni 아, 그럼 akkor. 이거 또 돈이 좀 비싼데. Akkor azért ez azért pénzbe kerül. 아, 이거 어떻게 할까? Mit csináljak 이게 vele? 좀 갈등하는 거 És 있잖아요. akkor vannak, amit így dilemmázik. 이거 그런 거 경험해봤습니다. Vannak, ugye tapasztaltak ilyet, ugye? 저는 그런 거 경험 많이 해요. Én ilyet nagyon gyakran tapasztalok. 그 때문에 제 딸하고 제가 늘 싸워요. És ezért mindig ebben veszekszem a lányommal. 제 딸은 버리는 데 있어서 아주 과감해요. A lányom nem is gondolkodik a kidobásban, 고생을 덜 해봐서 그래요. mert még nem szenvedett olyan sokat. 저는 어릴 때 너무 가난을 경험을 많이 해가지고 De én olyan sokat szegénységben nőttem fel, 웬만하면 안 버려요. ezért lehetőleg semmit nem dobok ki. 웬만하면 진짜 안 Ha 버려요. lehetőleg nem dobok ki semmit. 그냥 안 버리고 탁 두면 És mindig ugye nem dobom ki, és ugye meghagyom, 제 옆에 제 딸이 막 잔소리해요. akkor mindig a lányom mellettem Apa, szól, dobja! Léci, apa, dob már ki. 자, 근데 하나님 성경은 하나님 우리 성경 속에서 분명하게 얘기해 줍니다. De Isten a Biblián keresztül pontosan mondja, 내가 어떤 인간이. hogy én milyen ember is vagyok. 나는 기준품도 아니고 Én nem is egy ilyen értékes, 또 내가 막 이렇게 딸. 이렇게 중간에 이렇게 버릴까 말까 이렇게 갈등해야 될 그것도 아니고 én nem is az a tár vagyok, hogy most dilemmázik el, hogy most akkor meghagyjam, vagy kidobjam. 성경이 하나님 말씀하신 나는 어떠냐? A Biblia szerinti én milyen vagyok? 그러니까 버려야 되는. El kell hagyni. 그냥 갈등할 필요가 없어요. Ez nem kérdés, 그냥 갈등 버려야 돼. hanem csak el kell hagyni. 예수님이 이야기하잖아요. Ezért Jézus mondja, 너를 부인하고 나를 따라와. hogy úgy kövess engem, hogy először tagad meg magadat. 갈등할 필요가 없어. Nem is kell ezen dilemmázni, 버리고 따라와. hanem csak hagyd el, és úgy gyere. 갈등할 필요 없어. Nem kell ezen tétovázni. 근데 사단이 우리를 속인다. De sátán becsap minket. 이게 귀중한 거지. Mint hogy a nagyon értékes tárgy. 그래도 이거는 야 그래도 네가 너를 버리기는 아깝잖아. Aj, azért sajnálatos lenne, hogy saját magadat elhagy. 그렇게 우리를 속인다. Így becsap minket. 사단이 우리를 위해서 우리를 높이는 게 아니고 A sátán nem önmagáért felemel minket. Ja, sátán nem miértünk felemel minket. 왜 우리를 그래도 네가 네 버리기는 너무 아까워 그렇게 해주냐면 Ugye miért mond ilyet, hogy azért milyen sajnálatos lenne, csak hogy elhagyd magadat, elhagyd az életed. 우리를 위해서 그런 게 아니고 Nem miértünk mondja ezt. 예수님을 못 따라가게 Azért, hogy ne tudjuk követni Jézust. 그렇게 우리를 속인다. És így becsap minket.
그래서 우리가 이 사무엘상 25장 속에서 우리가 어떻게 아비가일이 다윗을 따를 수 있었는지 És ezért, hogy hogyan tudta Abigail Dávidot követni, 이 사무엘상 25장 정확하게 이야기해주고 있는 és 거예요. Sámuel első könyv 25. fejezet ezt nagyon jól leírja, 자, 오늘은 제가 여기까지만 말씀을 de 드리고 ma ideig szerettem volna 제가 mondani. 이제 결론을 여러분들한테 알려드렸습니다. De azért a konklúziót megmondtam. 자, 요나단과 아비가일의 차이에 대해. Jonatán és Abigail közötti különbség. 요나단은 다윗과 함께하지 못했죠. Jonatán nem tudott Dáviddal együtt jelenni, 아비가일은 다윗과 함께할 수 있어요. de Abigail egy sorsra jutott Dáviddal. 자, 그 차이가 뭔지. És hol van ott a 우리가 különbség? 지난주에는 요나단이 왜 다윗과 함께할 수 없었는지를 설명해 드렸습니다. Elmagyaráztam, hogy Jonatán miért nem tudott együtt lenni 자, Dáviddal. 오늘은 요나단과 다른 길을 걸었던 아비가일을 소개해 De ma 드립니다. bemutattam azt az Abigailt, aki más úton járt, mint Jonatán. 그러면 왜 어떻게 해서 아비가일은 요나단의 길을 걷지 않고 다른 길을 걸을 수 De akkor 있었는지 Abigail hogyan tudod nem a Jonatán úton járni, hanem az Abigail, hogy Dáviddal tudott együtt lenni? 비밀이 어디 있는지 És hol van itt a titok? 그거를 제가 다음 주에 이어서 말씀을 드리도록 Azt pedig akkor a következő hét vasárnap folytatva szeretném azt a titkot elmondani. 중요하겠습니까? 중요하겠습니까? Fontos lehet, vagy nem lehet fontos? 엄청 중요하겠습니다. Nagyon-nagyon fontos. 다음 주에 드려야 되겠습니다. Ez a jövő héten meg kell hallgatni, vagy nem kell meghallgatni? 여러분이 그 결정을 하세요. Azt majd önök döntsék el. 오늘은 여기까지 말씀을 Ma ideig 드리도록 szerettem volna 야. az igét hirdetni. 오늘 여러분들 오늘 그 말씀을 생각하시면서 잠깐 개인적으로 기도하는 시간. Ma az igére gondolva kérem, hogy mindenki magában imádkozzon.